Én azt hiszem, hogy a Vihar kapujában kapcsán nekem a legnagyobb koncepcióbeli döntés, a legerősebb az végül is a szereposztás volt. Ugye eleve az, hogy ez egy 6 szereplős darab, 6 plusz 1 szereplős darab, amit 3-an játszanak nálam, illetve az, hogy ez a 3 ember játsza. A Kisniki, a Szabó Kimmel, Tomi és a Winter Kristóf. Volt egy erős zenei koncepcióm, ami mondjuk a hangszerválasztásban már végül is látszik, hogy ez egy éneklő fűrész lesz benne, ami azt hiszem egy színpadon elég ritkán látott hangszer. Tehát volt az elején egy nagyon erős gondoltam, hogy mikor kéne zenének legyen, és aztán most ez is teljesen meg kellett, hogy változzon. Nyilván ennek a hangszernek vannak sajátosságai, amiket az ember nem feltétlen van addig tisztában, ameddig nem kezdi el ezt aktívan. Hát nem én használom, de hogy próbál aktívan használni, úgyhogy ennek kapcsán is azért sok minden változott. Ez egy japán történet, ez egy tőlünk távol álló kultúra, amit ugye ezt az adaptációt, ezt a színpadi verziót, ezt a Müller Péter írta, de az eredeti novellákat, azokat egy japán író írta, utána a Kurosawa fűzte őket össze egy filmé, aki szintén japán, és aztán valahogy, amikor mi dolgozunk, azt kell megkeressük, hogy egyrészt hogyan bánjunk tisztelettel ezzel az alapanyaggal, ezzel a kultúrával, másrészt viszont hát hogyan legyen ez mégis egy olyan történet, ami nekünk szól, hogy ne tudjunk azzal megelégedni bizonyos helyeken, hogy ez miért így van, azért, mert japánok. Tehát ez nyilván nem lehet válaszolni, mindenben meg kell keresnünk azt, hogy mitől lehet ez a sajátunk.